Már korábban volt arról szó, hogy a világ nem csak az emberiséget tekintve változik meg, hanem maga a szerkezete annak a világnak, amelyen élünk. Erre egy újabb példa az, ami Olaszországban történik. Ez állítólag február 13-án kezdődött, és majdnem egy métert halad előre minden nap. A látvány elég sokkoló, főleg azok után, amit már láthattunk, hogy szerte a világon ezek a dolgok folyamatban vannak. Erről a területről mindegy 120 embernek kellett elköltöznie emiatt a jelenség miatt. Ezt a problémát egy földrengés, illetve az okozta, hogy a föld vízzel telítődött, és egész egyszerűen csak szétcsúszik e mentén, a törésvonal mentén. Mindeközben Kanadában egy gátépítés területén egy 400 méteres hasonló repedés jelent meg a talajban, és ezt vizsgálniuk kell, mielőtt tovább folytatják a gát építését. Legnagyobb probléma azonban mégis Kaliforniában lesz, hiszen a Cascadia törésvonal mentén rengeteg problémára lehet számítani, hiszen eddig is volt, azonban egyre több ember kényszerül elhagyni az otthonát, ez történt ezúttal is, hiszen a repedések nagysága eléri a mintegy 40 cm széles, másfél méter mély, és körülbelül ugye olyan 3-5 méter hosszú. Kérdés természetesen az, hogy mikor is következik be az a nagy földrengés, amire készítik fel az embereket Amerikában, illetve világszerte, hiszen maga a törésvonal, illetve a problémáknak hatása lesz az egész világra nézve, és erről ír a News 1130 csatorna. Ebben az esetben ugye Vancouverről van szó, Kanadában, ahol szintén akárcsak Kaliforniában, illetve az Amerikai Egyesült Államok nyugati részében szintén a Cascadia törésvonal problémákat okoz. Ha már felkészítésről és programozásról van szó, akkor a legeslegjobb példák talán azok a gyakorlatok, amelyek világszerte zajlanak, különböző katasztrófa imitálására és az emberek felkészítésére. Ez a theworldlink.com oldal számolva arról, hogy Marshfield-ben egy Cascadia, azaz ugye a Cascadia törésvonalra utal, és egy katasztrófát szimuláltak. Hogy mennyire komolyan veszik ezt az egész programozást, ez kiderül ebből a cikkből, ugyanis a helyi középiskola, ugye a lényeg az, hogy Kaliforniában és Kaliforniától Washingtonig mindenki vár erre a hatalmas földrengésre, amire előkészítik a lakosságot, illetve folyamatosan programozzák őket. És a helyi középiskolában 5 éve állítják össze azt a vészhelyzet programot, amivel reagálni tudnak egy-egy ilyen eseményre, illetve a nagy eseményre. És két helyi tanár még a helyi színi csapatot is, illetve azokat a tanulókat, akik drámát hallgatnak, azokat is összeszedte, hogy élethűbb legyen ez az egész előadás. Illetve mindazok, akik elvégzik ezt az úgymond tanfolyamot, amit CERT-nek hívnak, és a Community Emergency Response Team tagjaivá válhatnak ezáltal, és ha megtörténik az esemény, illetve ha bármiféle katasztrófa van, akkor részt vehetnek a mentésben.
Ez pedig február 27-ei ez évből ez a cikk. Egy nagyszerű cikk február 28-áról a Chinook Observer weboldalán található, és szerintem nagyszerűen visszaadja azt, hogy milyen problémákra lehet számítani a jövőben, illetve hogy hogyan is, mennyire összetett az a probléma, amivel mindannyian szembesülni fogunk ilyen vagy olyan formában, hiszen csak azért, mert nálunk nincs Cascadia törésvonal, nálunk lesz más, teljesen mindegy, hogy melyik részén él az ember a világon, így vagy úgy, de problémákkal kell majd szembenéznie. Ez ugye Long Beach Peninsula, Long Beach félsziget, ami Kaliforniában van természetesen, és ha a térképet nézzük, akkor itt található nem messze Los Angeles-től, ugye Kalifornia, és ez maga félsziget azonban, ez a terület, amiről beszélünk. Az író arról ír, hogy egy atomerőmű már működik ezen a területen. Érdekes, hogy még akkor is, ha eltekintünk attól, hogy az én véleményem szerint az atomerőmű, illetve ez az atomenergia dolog valamilyen formában egy hazugság, és szerintem más elven működik, mint ahogyan azt előadják, mint ahogy minden más az életben. Lényeg azonban az, hogy ez a Fukushimai reaktor mintájára épült ez az erőmű, és egyelőre nem szerelték fel speciális balesetgátló felszerelésen, amit megígértek ugye az úgymond Fukushimai katasztrófa után. Egy cunami az, ami problémát okozhat egy hatalmas földrengés esetén, erről ír, hogy ez az elsődleges probléma, ugye most nemrég volt az Oroville gát problémája, ami 200 ezer embert kellett evakuálni Kaliforniában. A második probléma természetesen maga a földrengés. Harmadik probléma az elektromos áram, illetve bármiféle energia veszteség, illetve annak a hiánya a katasztrófa következtében. Ezután számolni kell azzal, hogy a biztonság, illetve különböző biztonsági és gazdasági problémák is fellépnek egy ilyen katasztrófa esetében. Arról számol be, hogy az erőmű 50 mérföldes körzetében mintegy 49 milliárd dollár az értéke a mezőgazdaságnak, és ezt igen érzékenyen érinteni maga a katasztrófa, beleértve a halgazdaságot, természetesen a különféle kereskedelmi és sport halászatokat, és az ingatlanoknak az értékét. Azt akartam ezzel érzékeltetni, hogy bármekkora eseményről is van szó, akár egy hatalmas földrengésről, amire itt számítanak, akár csak egy idézőjelbe tett erőmű katasztrófáról, mindenképpen hatással lesz egy nagyobb területre. Ebben az esetben ugye a földrengés következtében akár szökőár, az atomerőművek, különböző erőművek katasztrófája, ennek következtében fellépő szennyeződés mind a föld, a víz, illetve a levegő szennyezettsége. Ez után számolni kell az ingatlanok árának a zuhanásával, a gazdaság teljes összeomlásával, illetve ugye ebben az esetben a mezőgazdaság megfertőződésével, és nem lehet azt mondani, hogy ez engem nem érint. Persze ez valószínűleg minket nem fog érinteni, azonban a kérdés az, hogy mennyit tudnak még előidézni, hiszen láttuk, hogy Olaszországban ez történik Kanadában, Kaliforniában, és meg fogjuk nézni azt, ami talán az egyik legérdekesebb. Ez pedig az a hatalmas törésvonal, ami véghúzódik az Antarktisz jég takaróján. És ugye a kérdés az, hogy aggódnunk kell-e emiatt, ez a fizz.org weboldalon található. Ez a törésvonal december óta 17 mérfölddel hosszabbodott meg, és már mintegy 100 mérföld hosszan, és mintegy 600 méter mélyen fut az Antarktisz jég takaróján.
2000 négyzet mérföld a területe ennek a jégdarabnak, ami Delaware nagyságával egyenlő. Meg fog nézni azt, hogy mekkora is ez a terület. Ez ugye itt Delaware. Természetesen a klímaváltozás program az szerepel ebben az újságcikkben is, illetve ebben a cikkben, hiszen ez túlságosan nagy zicser lenne, hogy ezt kihagyják, azonban azt elfelejtik hozzátenni, hogy mi is az, ami okozza ezt a klímaváltozást valójában, és mi a célja. Nyilván nincs szükség géniuszra ahhoz, hogy kitaláljuk, hogy amennyiben ezek a jegek, jégdarabok leválnak és bekerülnek a tengerekbe, óceánokba, elolvadnak, akkor annak az a következménye, hogy a tengerszint emelkedik. HAARP nem az egyetlen módszer, amivel földrengéseket, illetve ezt a problémát előidézik, ezeket a törésvonalakat. Fracking a másik probléma, amivel ugye szembe kell néznünk. Ez röviden annyi, hogy mindenféle vegyszereket, vegyi anyagokat, több százféle vegyi anyagot befecskendeznek a kőzetrétegbe, és ezáltal ugye fellazul a kőzetréteg, összetörik, aztán a kiáramló gázt a kőzetrétegből azt összegyűjtik, és ehhez tulajdonképpen az, amit felhasználnak úgy, mint üzemanyag, ez a gáz. Természetesen a probléma az, hogy ez a vegyi anyag onnan soha többet nem jön ki, az ivóvízkészletet tönkreteszi, illetve az egész földet gyakorlatilag élhetetlenné teszi. Van egy mellékhatása, ami a földrengések, ezt lehet látni ebben az újságcikkben, ami iflscience.com weboldalon található. Az érdekessége az, hogy 4 millió amerikait fenyeget ugye a földrengés veszélye, és ebből 3,5 millió olyan államokban található és él, ahol fracking működik. Aki továbbra sem hajlandó észrevenni azt, hogy mi történik a világon, és hogy ez igenis egy szándékos és irányított folyamat, annak a Los Angeles Times cikkét ajánlom, amiben arról írnak, hogy Oklahomában a földrengés veszélye már gyakorlatilag Kaliforniáival vetekszik, és ennek az oka nem más, mint az ember tevékenysége. Raw Story ugyanerről számol be, akárcsak AOL News, úgyhogy ezeket mindet érdemes átböngészni, akit érdekel ezek a dolgok az ember tevékenysége miatt alakulnak ki, és ez nem véletlen. Ez nem mellékhatása, ami történik, hanem ez a fő oka annak, amiért csinálják. Természetesen ők nem tudják, az ellenség nyilvánvalóan tudja. Ők az emberek a pénzért csinálják, azonban azzal, hogy tönkreteszik a területet, azzal az embereket szorítják kifelé, onnan egyre nehezebbé teszik az életüket, és ezáltal egyre nagyobb kontrollt biztosítanak a kormányoknak, illetve a leendő világkormánynak. Washington Times szintén arról számol be, hogy végre valahára valamiféle szabályozást bevezettek, hiszen az emberi tevékenység által okozott földrengések megkeserítették több millió ember életét. Utoljára pedig Travel and Leisure, 60 mérföld hosszú föld alatti törésvonal található ugye Kaliforniában, ami Santa Barbara közelében található, és ez újabb földrengések és cunami okozója lehet. Az ember szíve vérzik, hogy tudja, hogy mi történik, és azt is, hogy azok, akik uralják és irányítják a világot, tönkreteszik azt csak azért, hogy teljes és totális kontrollt élvezzenek. És természetesen az ellenség irányítása alatt azonban ez része a folyamatok, része annak, aminek meg kell történni, hiszen a világ idáig jutott és idáig juttatta saját magát. Az emberiség az, aki ide juttatta magát azzal, hogy nem követte mindenható utasításait és az ő iránymutatását, hanem a saját feje után ment. Úgyhogy felelősséget kell vállalnia mindenkinek ezért, annak ellenére,
hogy az egyének nem sok beleszólása van ezekbe a dolgokba, azonban mindenkinek vállalni kell a felelősséget azért, ahogyan élt, és hogy mik annak a következményei, hiszen mindig is két út volt, most is két út van, csak úgy tűnik, hogy rengeteg választási lehetőség van, azonban ez mind az ellenség trükkje, hogy ejtes az emberrel, hogy választási lehetőségei vannak, miközben az éles eszűek és azok, akik figyelnek, pontosan tudják, hogy igazából nem sok az, amit az ember tehet. Vagy jár a keskeny úton, vagy pedig követi az ellenség iránymutatását, és annak a vége pusztulás lesz itt is, és ezután is. Úgyhogy mindenkinek a legjobbakat, remélem hasznosnak találtátok, és halleluja! Amennyiben tetszett a videó, kérlek kattintsatok a like gombra, ha hasznosnak találtátok, osszátok meg ismerőseitekkel, és bármiféle hozzászólásatok, megjegyzésetek, javaslatotok van, azt ide írhatjátok, valamint az elérhetőségeket megtaláljátok a leírás részben, ahol kapcsolatba léphettek velem, és még sok extra információt is találtok itt. Mindenkinek a legjobbakat, halleluja!